Sziasztok, jó reggelt! Megérkezett Joci, éppen most az ő cuccát pakoltam be a kocsiba, így ez egyenesen arányos azzal, hogy indulunk horgászni nem sokára. Azért mondom, hogy nem sokára, hiszen az élet úgy hozta, hogy a mai napon még dolgoznom kell. Délután 2 óráig itt vagyunk a horgászboltba, és majd utána fogunk elindulni egy számomra ismeretlen új vízterületre. Hogy hova, ez majd nem sokára kiderül, annyit azonban elárulhatok, hogy állítólag ennek a tavacskának nagyon-nagyon-nagyon jó az amúrállománya, és hát nyár van, ez egy tökéletes projekt, hiszen miről is szólhatna egy jó nyári peca, mint egy igazi amúrozásról. Úgyhogy a tógazdának a nagyon kedves invitálásának eleget téve elindulunk, és bemutatjuk nektek ezt a helyszínt, illetve megnézzük, hogy valóban olyan sok amúr éle abban a tóban, mint ahogy elmondták nekünk. Úgyhogy várom a munkának a végét, és mint mondtam, délután 2 óra után indulunk. Egy hosszabb utazás után meg is érkeztünk legújabb filmünk helyszínére. Hogy hova is? Hát nem máshol vagyunk, mint semmilyen településen. Ez a kis falucska egy pár száz lakosszámlál, és a Bodrog köz északi részén helyezkedik el, nem messze a szlovák határtól. Itt található a hidegvölgyi horgásztanya, ahol egy 20 órányi horgászidőt fogunk eltölteni, és megnézzük, hogy mire számíthat az, aki erre a kis tavacskára ellátogat. Tartsatok velem! Ahogy megérkeztünk a horgásztóra, nagyon szívélyes vendéglátásban volt részünk. Megmondom őszintén, hogy nem is számítottam rá, hogy ennyire kedvesek lesznek itt velünk az emberek, úgyhogy abszolút teljesen csak pozitívan tudok nyilatkozni az eddig itt eltöltött időmről. A tógazda Ádámnak a javaslatára a 23-as helyet foglaltam el. Amit a vízről tudni kell, hogy csak egy oldalról horgászható, így a szemközti oldalt fogom megpecázni, és az előzetes egyeztetések alapján én egy szpombos horgászatot terveztem, de figyelmeztettek rá, hogy itt az nem biztos, hogy hatékony lesz, hiszen viszonylag egy sekély vízi tóról beszélünk, és nincsenek hozzászokva a szpomb hangjához a halak, így valószínűleg hátrányba kerülnék. Úgyhogy javasolták, hogy etetőhajóval vigyem be a szerelékemet a meghorgászni kívánt területre. Úgyhogy hallgatok az itteni tapasztalatokra, és etetőhajós horgászatot fogok kivitelezni.
Egyébként, hogyha ide jöttök erre a vízre horgászni, és nincs ilyen eszközötök, akkor lehet bérelni a tavon is, segítenek mindenben itt a srácok. Úgyhogy nincs mit tenni, behúzom a szereléket, és utána hádámmal átmegyünk és megetetjük a területet, és várjuk a Semjéni hidegvölgyi horgásztanya hamúrjait. Remélem, hogy egy párat sikerül majd fogni. Átsétáltunk Ádámmal a állásunkkal szembeni oldalra, amit végül is pecázni fogok. Azt ugye elmondhatom, hogy itt bárki etethet így, hogy átsétálnak, és akkor meglapátol, vagy megetetik, nem lapát, megetetik azt a részt, amit szeretnének horgászni. A te javaslatodra ugye itt a parttól körülbelül egy ilyen 10 méteres sávot szórunk meg, ugye az amúrbollival, tigrismogyoró és kukorica keverékével. Azt elmondanád, kérlek itt a nézőknek, hogy miért érdemes ezt a részt horgászni? Igen, hát a tapasztalatok alapján mondtam én ezt nektek is, ugye. Tehát ez úgy alakult ki, valamilyen oknál fogva, nyilván az is közrejátszik, hogy az összefüggő nádfal az itt van. Meg ugye, hogy egy oldalról horgászható a tó, ami fontos kiemelni. Nagyon fontos kiemelni, és ugye a halak is átszoktak ide, ugye ott mozgás van, nagyobb az élet a túloldalon, átszoktak ide. Meg gondolom mindenki ide horgászik, itt kapják a kaját, és akkor ők is ugye a könnyű táplálékszerzés érdekében ugye ezen a sávon járkálnak ugye el. Az sem titok, hogy amíg nem voltunk nyitva, ugye mi is innen, tehát tehát innen, ahol most állunk, innen etettük, dobtunk amit bírunk úgymond, és akkor innen etettük a halakat. Tehát ez is közre játszott biztosabban, hogy ide szoktak a halak. Tehát főleg ugye az amúr ide rájár a nádra, tehát tényleg ezt tudom. Tehát van természetes táplálék, mi is adunk nekik, és így nagy valószínűséggel sikerrel fogunk járni. Ezt azért tartottam fontosnak, hogy ezt bemutassuk, hogy ez nem csak így, hogy nekem engedted meg, vagy ilyesmi, hanem hogy ha bárki, aki ide látogat, akkor ezt meg tudja tenni. Ezt mindenkinek megengedjük, aki a túloldalra dobál is, vagy hogyha a két szélét, a 28-as vagy az 1-es helyen ülnek, akkor oldalt is. Hogyha ott pecázak, akkor nyugodtan oda lehet menni és megetetni. Meg ugye elmondhatom, hogy ez amúgy egy tök vagány kis angol stílusú tó, és nem is kell nagy távolságokat egyébként sétálni, úgyhogy mint már említettük korábban, ugye, hogy etetőhajót használok, ezt is a te javaslatodra. Megetetem, és akkor majd hajóval ráhúzok, és koncentráltan a csalim körül is lesz majd kaja. Ezt is ugye, ez is a tapasztalatokon, tehát nem a hasamra ütöttem, és úgy nyilván mondtam, hanem ez mutatja, hogy ez a koncentráltabb horgászat ez eredményesebb. Jó, hát akkor én most dobok egyet-kettőt lapáttal, és korrigálj, légy szíves, hogy közelebb, távolabb, próbálok amúgy minél koncentráltabban etetni, hiszen szerintem az amúrhorgászatnál fontos, hogy ne területet szórjak, hanem minél kisebb helyre próbáljam meg a kaját begyűjteni. Úgyhogy akkor nézzük, előveszem a fegyvert, egy ilyen 17 literes vödölnyi kaja, 17 literes vödör 3/4 van tele kajával. Én ezt úgy gondolom, hogy egy alapozó etetésnek megpróbálom, és akkor ez? Biztos? Aha, hogy esetleg amit a nádtól fordulnak ki, hal, akkor azt próbáljam meg megcélozni. Meg ugye ez a nyiladék, ahonnan itt etetek, ez tök jó támpont lesz nekem, hogy ide tudok húzni.
Én megmondom őszintén, hogy amikor jöttünk Jocival, beszélgettünk, hogy jó lett volna mondjuk egy dőlőbójának egy fejet elhozni, hogy támpont, de én úgy gondolom, hogy a minél kevesebb fény szerintem a mi javunkra fordíthatja a horgászatot. Ugye, és említettem már, ugye, amikor a botokat helyeztük el, hogy én kérdeztem tőled az előzetes egyeztetések alatt, hogy spomb, mert ugye az az egy igazi horgászatom, mikor a spombban nagy mennyiségű kaját bejuttatunk, de mondtad, és amúgy teljesen logikus volt, hogy azért ez a 1 méter 72 méter közötti mélység van, tehát egy viszonylag sekélyvízi tóról beszélünk, és itt nem spomboznak, tehát nincsenek hozzászokva a halak, ezért inkább a csendesebb csali elhelyezés jobban működik. Én meg hallgatok a helyiek tapasztalatára. Közben egy Jocinak megmutatnám, hogyha közelebb jön, hogy tehát ez a mix, amit etetünk. Amit mondtam, ugye 16-os Venom amurból, tigrismogyoró és kukorica. Egyébként a kukorica az Vágó Imi barátomnak a receptje alapján készült, kefíres erjesztés, de még mielőtt ugye hogy romlásig erjedt volna, sóval lett megállítva a folyamat, és ezért van az, hogy megvan az a kellemes, hát ha mondhatok ilyet, kellemes savanyú illata, de nem az a büdös, tudod, amitől úgy kifordul az ember gyomra. Úgyhogy én ezt fontosnak tartom, hogy meg nektek is le van írva a túlszabályzatban, hogy romlott, nem jó minőségű kajával ne jöjjenek ide. De egyébként, ha végig gondolja az ember, akkor azzal a saját horgászatát is tönkretesz. Ugye ezért nem engeditek például a poralapú etetőanyag használatát. Jó, hát elfogyott a 3/4 vödör kaja, úgyhogy menjünk vissza és várjuk a kapást. Sötétedés után nem sokkal megérkezett az első kapásom az etetésre rárakott botomra. Egy szép tőponty, egy olyan 5-6 kg körül lehet. Nagyon szép kapással jelentkezett. És ahogy számítottam rá, a nappali, vagyis inkább úgy mondom, hogy a
késő délutáni órák csendessége után, hogy az este meg fog érkezni a halam. Remélem meg is tudom fogni. És az éjszaka leple alatt még tudok fogni egy pár halat. Az elmondható, hogy itt a hidegvölgyi horgásztanyán nagyon jól küzdenek a halak, nagyon jó erőben vannak, igazi élményhorgászat. Mellettem horgászik két barátom, Nyíri Zoli és Kovács Lacika, őket már egyébként korábbi filmekből ismerhetitek. Szóval Zolkó fogott már egy pontyot, illetve egy amúrt, és igen látványos fárasztások voltak azok is. Ez a ponty is jól küzdött, és már a miénk. Megmutatom nektek, visszaengedjük, és utána újra húzom a szerkót. Itt van az első semjéni halam. Nagyon szép, egészséges pontyocska. Engedem is vissza, és jöhet a következő. Túl vagyunk az első éjszakán, lehet, hogy látszik is egy kicsit a fejemben, hogy elég nyúzott vagyok. Nagyon szépen jöttek a halak. Hát javarészt ezek az 5-6 kilós pontyok. Nekem egy amúrt sikerült fognom, még mellettem Zolkónak sikerült 3 amúrt is fogni az éjszaka alatt. De nem bánkódom, hiszen ilyen gyönyörű szép pontyokat sikerült zsákmányolni itt a semjéni hidegvölgyi horgásztanyán. Nagyon szép színük van az itteni halaknak, nagyon erősek, a szájuk tökéletes, nincs szétszaggatva, igazi örömpeca. Ő most jött reggel, ez a ponty, nagyon menne vissza, úgyhogy engedem is el, és kíváncsi vagyok, hogy a mai nap mit tartogat, hát ha megjelennek nekem is az amúrok, amiről ez a víz oly híres, úgyhogy nézzük, mi fog történni. Egy pár szót említenék az ezen a horgászaton használt felszerelésről. A bot
amivel most horgászok, az egy 3 méteres Korda Kaizen 3 librás bot, Kaizen Green sorozatból. Ugye, hogy etetőhajóval juttatom be a végszerelékemet, így nagyon kényelmesen tudok vele horgászni, és tök jól szuperál, nagyon jó fárasztási élményt ad. A zsinóromra a szerelék, ami felkerült, itt láthattok egy ilyen 30 centi hosszú tungsten cső, tehát ez egy súlyozott zsugorcső. Ennek az a szerepe, hogy a szerelékem közvetlen közelében a zsinóromat biztosan lent tartja a fenéken, illetve halvédelmi célt is szolgál, hiszen ez a gumidarab fárasztás közben szépen ráfekszik a halnak az oldalára, és nem fordulhat elő az, hogy bevágom esetleg, vagy bármilyen más sérülést okozok a halnak. Az ólom egy 113 g-os Solid ólom, ez egy inline súly. Amúr horgászatnál fontosnak tartom az ilyen jellegű nehezékek használatát, hiszen ugye fárasztás közben feszesen van a zsinórunk, és nem fordul az elő, mint egy oldalklipszes ólomnál, hogy libeg a fárasztás közben, ezáltal nehezebben tudja kiverni ez az inline súly a halnak a szájából a horgot, illetve ugye ezek az inline ólomrendszerek nagyon jó akadást is biztosítanak. A horogelőkém az egy bevonatos Dark Matter előke zsinórból van elkészítve, 12 cm hosszú, és a hajszál előke részt, illetve a horogtól egy ilyen fél centit meghámoztam, ezáltal egy picit ilyen kombi előke szerűséget kapok. Egy 4-es méretű widegap horgot használok, én nagyon szeretem a múlhorgászatnál ezt a horog típust, ezen található egy kicker, és a csali az egy Venom gumi tigris mogyoró utánzat. Bízom benne, hogy a tó még azért megmutatja, hogy a nagyobb testű halak is milyen fárasztási élményt tudnak nyújtani. Még van egy pár óra a pecából, úgyhogy rakom is vissza a szereléket, és bízom benne, hogy tényleg meg fog jönni az a hal, amiért ide érkeztünk. Ugye a nagy etetésemet azt a túloldalról lapáttal végeztem el, és a behúzásnál a etetőhajóban 2-3 lapát kaját teszek bele, ami tartalmaz kukoricát, tigrismogyorót és
pár szem amúrboilit. Ugye ez fog koncentráltan a csalim mellé kerülni. Szépen behelyezem a kis tálcába az olmot és a horgot, és készen is áll a szerelékem a csatába menetelre, úgyhogy küldöm is befele. A körülmények azok igazi nyári horgászatot adnak vissza, hiszen már bőven 30 fok felett van a hőmérséklet, egy igazi beállt idő van. Ez picit megnehezíti a dolgunkat, hiszen a halak az esti aktivitás után eléggé lelassultak, mármint kapás szempontjából. Kíváncsi vagyok, hogy sikerül-e még a mai nap halat fogni. Meglátjuk. A délelőttünk eléggé eseménytelenül telt, a halak nem nagyon voltak aktívak, de pont most, hogy leültünk ebédelni, mind a két botom elsült, és sikerült fognom 2 darab amúrt. Hát csak ki fog kerekedni ez a peca a végére. Nagyon bízom benne, hogy ezek a 5-6 kilós átlag amúrok után tiszteletét fogja tenni egy igazán nagy, hiszen tudom, hogy élnek ebbe a vízben kapitális méretű amúrok is. Meglátjuk, hogy mit tartogat még ez a pár óra, amit itt vagyunk. Annyi változtatást eszközöltem,
hogy spinner előként 14-es banános Roni csalit helyeztem fel, és a behúzás után 20 perccel itt az eredmény, úgyhogy ezt megpróbálom megismételni, megint ugyanazt a csalit fogom visszatenni, és meglátjuk, hogy mi történik. Őket megengedem vissza. Sajnos mindjárt véget ér a semmiini horgászkalandunk, és ezt a legőszintébben mondom, hogy sajnos, hiszen annyira jól éreztük itt magunkat, tényleg ez az igazi családias környezet, a vendégszeretetetek, a gyönyörű szép halak. Én napokat képes lennék itt eltölteni, úgyhogy nagyon remélem, hogy sok horgásznak a térképére fel fog kerülni ez a hideg völgyi horgásztanya. Ádám, szerintem te vagy a leghitelesebb, mint tógazda, hogy ismertesd már kérlek a tavat, mik a szabályok, hogy lehet hozzátok jönni horgászni, mik a tervek, milyen halak vannak a tavatokban. Azt hiszem, erre a legjobb ember az te vagy, aki választ tud adni, úgyhogy át is adnám a mikrofont, és kérlek, ismertesd a gyönyörű tavatokat. Üdvözlök mindenkit, hát mi is hasonlóan gondoljuk, hogy sajnos véget ér nektek, ugyanis nagyon örültünk, hogy itt voltatok, és örülök, hogy ilyen pozitív véleménnyel vagy a tavunkról. Egyébként a hozzánk nappali horgászatra főként még most az a kiemelkedő, tehát szombat-vasárnap vagyunk nyitva, de már próbálunk minél több éjszakai horgászatot csinálni. Egyenlőre bejelentkezés csak éjszakai horgászatra szükséges, illetve ha valaki több napra szeretne érkezni, azt is meg tudjuk oldani, és nappali pecánál pedig az érkezési sorrend számít a helyek elfoglalásánál. Ugye a tavunkban nagytestű halak is bőven lakják a tavunkat, és emiatt ugye, mint minden sporttavon, azokat mi is elvárjuk, azokat a szabályokat. Nincs ebben semmi ördöngőség, ugye elhagyó szerelék, tehát arra figyeljünk, hogy ne legyen sok kantáros halunk, ugye ezt emiatt várjuk el, illetve a szakál nélküli horog vagy mikroszakálas horog, és poralapú etetőanyagot azt a vízminőség megtartás, tehát a jó vízminőség megtartása miatt azt nem engedjük, illetve csak jó minőségű, nem romlott magvakat és bojlit pelletet engedélyezünk az etetésnél. Egyébként ponybölcső és tehát minden olyan alapfelszerelés, ami a sportvízen elvárható, azt itt is elvárjuk, és hát várunk tényleg mindenkit szeretettel. Későbbiekben terve van még filagóriákkal, szeretnénk még bővíteni a partoldalt, illetve még későbbi tervekben faházat is szeretnénk majd, hogy a többnapos horgászatok is kényelmesebbek legyenek. Úgyhogy így összességében ennyit tudok elmondani a tavunkról. Hát igen, ez elég részletes volt. Én még azért azt hozzátenném, hogy aki ide érkezik, az megnyugodhat, hogy itt nem kell térdigérő gazba mászkálni, hiszen nagyon rendezett, gondozott a terület. Ugye vannak már alapból is kihelyezve új filagóriák, illetve ugye még szolgáltatásotok, hogy etetőhajót is tudnak bérelni nálatok, és használják is, hogyha tehetik, mert azt én is látom, hogy eredményes. Itt mellettünk ugye elég sokan horgásznak, ők próbálkoztak szpombos etetéssel, és igazad volt, sajnos az nem vezetett eredményre, hanem tényleg a túloldalra, most nekünk ugye a nádasba lévő kis öblökbe kellett betenni a szereléket, és akkor koncentrált etetéssel tudtuk megfogni a halakat.
Igazából, hogyha ilyen szükséglete van az ide látogatóknak, akkor ezt előre jelezzék nektek, hogy le kell foglalni mondjuk az etetőhajót? Hát egyelőre ugye még ez is egy újítás, úgymond, és még nincs annyi etetőhajónk készenlétre, amennyit szeretnénk, tehát korlátozott számban tudunk kiadni. Kellemetlenségek elkerülése érdekében igen, hogyha valaki többnapos horgászatra érkezik, akkor érdemes jelezni, de egy sima nappali horgászatnál, amikor nincs meghirdetve éjszakai, akkor viszont az érkezési sorrend és a foglalási sorrend számít, tehát érdemes időben érkezni reggel. Illetve még azt azért el kell mondanunk, hogy ugye idén nyitottatok. Tehát úgymond ez egy friss víz, mondhatjuk így. Ugye a halaknak a száján is látszik, hogy épek, szerintem amúgy nagyon sok még nem volt horgon. Ugye még most kezd beindulni majd nektek ez az egész horgásztatás. Mik a hosszú távú célok, ugye a faház, meg a filagúriákon kívül esetleg a halfauna bővítése, esetleg az egyensúlyoknak a növelése, hogy mire számíthatunk esetleg később itt nálatok? Hát így van, még most van úgymond kialakulóba minden, tehát tervezgetünk folyamatosan, azért is vagyunk most még az elején csak hétvégén nyitva, hogy hétköznap úgyhogy nem zavarunk senkit, úgy tudjuk a fejlesztéseket, illetve a karbantartási munkálatokat megcsinálni. És igen, a halállomány, talán én azt tudom mondani, hogy most már darabszámra ott tartunk, ami az elképzelésünk volt, tehát darabszámra már most jók vagyunk, és most már rá fogunk arra állni, hogy így, ahogy te is említetted, az egyensúly növelésére, és hogy minél különlegesebb példányokat mutathassanak majd meg a horgászok. Jól hangzik, én ehhez csak sok sikert tudok kívánni, és amúgy biztos lehetsz benne, hogy meg fogunk titeket itt látogatni, és tényleg ajánlom mindenkinek, aki szeretne kipróbálni egy igazi angol stílusú tavat, hiszen nagyon széles még amúgy a halaitoknak úgymond a méretskálája is, tehát aki mondjuk egy pelletes metódféderezésre vágyik, ő is megtalálja a számítását, vagy ugyanúgy, ahogy mi is horgászunk, úgymond igyekszünk nagyobb testű példányokat megfogni, akkor ugye ennek a rétegnek is megfelelő ez a tó. 100 szónak is egy a vége, gyertek és horgásztatok, próbáljátok ki a semjini hidegbölgyi horgásztanyát. Ádám, köszönöm szépen, hogy itt lehettünk, tényleg csak pozitív, ahogy már ismétlem önmagam oly sokszor, fogom minden ismerősömnek ajánlani, hogy jöjjenek el, látogassanak el hozzátok, és még mi is fogunk jönni. Köszönöm szépen még egyszer. És akkor én is szeretném nektek megköszönni, hogy megtiszteltetek minket, hogy itt nálunk pecáztatok, és mindig várunk titeket szeretettel, ahogyan minden kedves vendégünket szeretettel várunk, hogy kipróbáljátok a tavunkat. Köszönjük, sziasztok!